Sziasztok! Itt vagyunk egy újabb eladógép mellett. Ez egy John Deere 1750-es 6 soros vontatott vetőgép, szemenkénti vetőgép. Műtrágyaszóróval, mikrogranulátum kijuttatóval rendelkezik. Tárcsás kijuttató rendszerrel van szerelve. Elég jó állapotú vetőtárcsákkal. Én azt gondolom, hogy szinte újszerű állapotban van rajta minden, de gyorsan körbejárjuk, és ti is fogjátok látni, hogy milyen állapotok uralkodnak. 2005-ös, belenézünk itt találamra, vannak itt pót alkatrészek bepakolva. Ahogy körbejártam, de majd a videón is megnézitek, a fázon nem láttam különösebb sérülés nyomát. Elég jól állnak a kocsik is rajta. Elég feszes. Látjátok az adattáblát, 2005-ös. Nyomjelző. Szerintem ritkaság számba megy, hogy nincs eltörve, nincs heggesztve. A vonó rúdon láttam egyetlen egy javítást. Máskülönben szerintem rendben van a gép. Egyéb adatokat, árat majd a www.hergon.hu gépek készletről menüpontban találjátok. Sziasztok!